Ez a sütemény illik hozzád a horoszkópod alapján. Mérleg. Mérlegek, ti vagytok a diplomaták, akik órákig mérlegelnek minden döntést. Sosem tudtok gyorsan választani egy étlapon, mert több opció is tetszik. Ezért hozzátok a francia krémes tökéletesen passzol. Gyönyörű rétegek, leveles tészta és közötte egyensúlyban a vaníliakrém. Szimmetrikus, elegáns és olyan kiegyensúlyozott, mint amilyenek ti is vagytok. Skorpió. Skorpiók, ti vagytok a misztikus lelkek, akik imádják, hogyha valami titokzatos vagy rejtélyes. Szeretitek a thriller filmeket, a pszichokönyveket, és mindig megsejtitek, hogyha valaki hazudik nektek. Szenvedélyes természet vagytok, vagy imádtok, vagy utáltok, nincs középút. Ezért a csokis kekszelet illik hozzátok. Ez a sütemény egy kissé titokzatos, de olyan intenzív ízélményt ad minden egyes falatja, hogy bármikor, amikor rágondoltok, összefolyik a nyál a szátokban. Nyilas. Nyilasok, ti vagytok az örök optimisták és kalandorok, akik mindig új helyeket fedeznek fel. Utáljátok a rutint, szeretitek a természetet, és mindig pozitívan álltok a kihívásokhoz. Ezért számotokra a paleopisztácia tekercs tökéletes választás. Természetes alapanyagok, egészségtudatos és olyan különleges íz, amit máshol nem találtok meg. Pont mint ti, akik mindig valami izgalmasat és újat keresnek. Na és neked mi a horoszkópod? Írd meg kommentben, és hozzuk a szerintünk legjobban hozzád illő sütit. Ja, és kövess minket a legédesebb pillanatokért.